A Magyar Állam Kincstár hagyományos tevékenységei közé tartozik a bérszámfejtés mellett a különböző támogatások igénylése és folyósítása a lakosság felé. Dancsó József, a kincstár elnöke nyíregyházi tájékoztatóján elmondta, országos viszonylatban körülbelül 900 ezer ügyféllel van pénzügyi kapcsolatban az Állam Kincstár. Azt tudom mondani, hogy gyakorlatilag az élet minden területén valami úton módon a Magyar Állam Kincstárhoz kapcsolódnak a lakosok. Gondoljunk mondjuk a családtámogatási rendszerre, ahol a családi pótlék, a gyers, gyerdet adott esetben, nagycsaládosok, gázártámogatás és számos egyéb ellátási forma, fogyatékosok támogatása is szerepel. Ez kb. 900 ezer embert érint országos szinten. De legalább ekkora a kör, tehát legalább 900 ezer embert érint az illetmény számfejtésünk, hiszen gyakorlatilag a közszférában dolgozók bérátutalása, bérszámfejtése rajtunk keresztül történik. Mindemellett értékpapírforgalmazással is foglalkozik a kincstár. Legnépszerűbb termékei a jól ismert Baba kötvény mellett az Euró Magyar Államkötvény és a márciustól jegyezhető Bónusz Magyar Állampapír. A hagyományos tevékenységek mellett a kampányfinanszírozással kapcsolatos feladatokat is ellátják. Szabolcs-Szatmár Bereg megyében 41 egyéni képviselőjelölttel kötöttek megállapodást, amelynek értelmében 1 millió forintot tartalmazó kártyát kaptak a költségeik fedezéséhez, amellyel a választások után el kell számolniuk. A választási eredmények jogerőssé válása után meghatározott időn belül be kell adniuk az elszámolást a jelölteknek, tehát az indulóknak, akár nyertek, akár nem egyébként, és a beadott papírok, számlák, eredeti számlák alapján fogjuk eldönteni, hogy akkor keletkezik visszafizetési kötelezettségük, vagy nem. Fontos tudni, hogyha szabálytalanul költötte el a jelölt az összeget, akkor annak a dupláját kell visszafizetnie a központi költségvetés javára, tehát a közpénzt duplán kell visszatérítenie. A tájékoztató keretében a megyei igazgatóságon köszöntötték az ezredik Baba kötvény tulajdonos családot. A most néhány hónapos Pápai Viktor számára biztosan nagy segítséget fog jelenteni a Baba kötvényben összegyűlt összeg, amelyet 18 éves kora után vehet majd át.